Üdvözöllek a Spiri Morzsa podcastben, amelyet az etis.com weboldalam kiegészítéseként hívtam életre. Én Eszti vagyok, és asztrológiai alapokra épülő transformációs coachinggal segítem azokat, akik épp most indulnának el az önismereti úton, vagy esetleg új eszközök és tapasztalatok irányába kacsintgatnak. Ebben a podcastban olyan önismereti eszközökről és spirituális témákról beszélgetünk vendégeimmel, melyek elsőre talán idegennek, misztikusnak tűnhetnek, valójában azonban közelebb vihetnek önmagadhoz. Rövid, de tartalmas beszélgetések várnak rád, amelyek támogatják az önazonos útkeresést. A Spiri Morzsa, ahogyan én is, irányt mutat és kísér, de a döntés mindig a te kezedben marad, hiszen életed mestere te vagy, és csak is te. Mai epizódunk címe a színek nyelve, mit árul el rólad a színelemzés, és a mai vendégem Bakó Krisztián. Krisztiánnal a B. Betty által kifejlesztett színelemzésről fogunk beszélgetni, ami az Aura Soma technikán alapul. Krisz, tudnál egy kicsit mesélni először magadról, illetve arról, hogy hogyan találkoztál ezzel a módszerrel tulajdonképpen? Hát sziasztok! Szia! Bakó Krisztián vagyok. Alapvetően szakmámat tekintve színész. Valóban a módszer az Aura Somából alakult ki. Vikival egy vak patikus volt lényegében, és olyan ásvány és gyógynövény tinktúrákat kevert ki, tehát hogy olaj és víz keverékével, ami tehát a fajsúly miatt 2 szín volt egy üvegben. Mindegy, ez majd a későbbiek folytán lesz érdekes. Valóban a Betty fejlesztette tovább ezt a módszert, amihez gyakorlatilag elég egy üres papírlap és egy halomszínes ceruza. Lényegében, amivel én teljesen véletlenül találkoztam, mint módszer, elmentem egy hétvégére, amit egy kedves coach ismerősöm, barátom csinált, meghívott vendégekkel, és ott találkoztam a Bettyvel, aki engem megevett reggelire azonnal. Nagyon régóta foglalkozok önfejlesztéssel, illetve teherletétellel, már volt csomag bőven, meg jó pap holtig, azt tudjuk. De amint kifejtette nekem a színelemzést, és hogy ezt hol fejlesztette ki, én teljesen kész voltam. Ugyanis a Vakok Intézetében, ahol ugye 3 kategóriát tudunk, aki már eleve vakon született, aki életében vakult meg, és a látás csökkentett. Illetve ebben az intézményben beteg gyerekek is vannak, tehát Down és az autizmus különböző mértékében. Mindenkinél tökéletesen és csodálatosan működött a módszer. Még annál is, aki eleve vakon született. És színes ceruzákról beszélgetünk. Zseniális. Igen, akkor jól gondolom, hogy ennek van köze. Én valahol találkoztam egy ilyen, hát nem emlékszem, hogy most egy riport volt, vagy tulajdonképpen csak egy videó, de hogy láttam egy olyan anyagot, ahol gyerekeket mutattak bekötött szemmel, és hogy valamilyen úton, módon, ez nem derült ki a videóból, megtanították őket érzékelni a színeket, tehát bekötött szemmel kaptak különböző tárgyakat a kezükben, amiknek különböző színeik voltak, és gyakorlatilag mint a gyárban tényleg a szalagon, csak így mondogatták, hogy kék, piros, sárga, és számomra ez teljesen megdöbbentő volt, tehát hogy sokat beszélgettünk már ugye arról, hogy mindennek rezgése van, és hogy ugye a színek is ide tartoznak, de azért ezt így élőben elég megdöbbentő volt így megtapasztalni. Így akkor nem is tűnik olyan meglepőnek, hogy a színeknek gyakorlatilag ugye köze van a különböző érzelmekhez, illetve a különböző hangulatokhoz, és Abszolút. egyéb életszituációkhoz és helyzetekhez. Hogyan zajlik egy ilyen színelemzés? Tehát, hogyha most valakinek megpróbálnád elmagyarázni, aki még soha nem hallott erről, akkor így hogyan magyaráznád el, hogy néz ki egy ilyen színelemzés? Bocsánat, egy picit visszacsatolnék még az előző történetre, hogy a gyerekek ugye bekötött szemmel így mondják, hogy kék, sárga, piros, tehát és kiválóan
Nem hallottam, vagy nem láttam még ezt a videót, de nem lepődök meg egy percig sem. Az eddigi tapasztalatok, tehát azért már több mint 100 elemzésen túl vagyok, úgyhogy bátran állíthatom, és ebben művészektől, segítő szakmában résztvevőktől, az IT szakemberen keresztül, kicsi, nagy, fiú, lány, mindenki volt már. És például a művészek, és most képző- és festőművészekről beszélek, így folyamatosan azt tapasztaltam, hogy én nem értem most, miért ezt a színt vettem a kezembe. Én nem is szeretem ezt a színt. De hát miért ezt a színt? Hát nem véletlenül. Hát ugye ez a bizonyos említett rezgés. Hát úgy tűnik, hogy valóban működik, igen. Visszatérve a legutóbbi kérdésedre, viszont lényegében van nekem otthon 2 csomag színes ceruzám, A4-es üres lapom, és egy tollam. 8 darab kockát kell kiszínezni, ez szépen egy sor, még egy sor, így egymás alatt, és ebből lényegében kapsz egy teljes jellemrajzot, megmutatja azt a traumát, ami most elakadást jelent az ember életében, és ami elől van, akár tudatosan, vagy inkább tudatalatt, de valamiért foglalkoztatja, illetve egy jövő kép, hogy mit remél az adott illető. Tehát ez nem jóslás, hanem most ezzel a traumával egyetemben mit remél, vagy mi az, amit kezdeni akar magával. Tehát akkor gyakorlatilag Tehát, hogy a szándék. Tehát akkor gyakorlatilag nincs olyan, hogy rossz elemzés, nincs olyan, amit nem tudsz elemezni. Nincs. Tehát kedvencem például, amikor valaki mondja, tehát ezt mondtam is, hogy jaj, hát én nem szeretem ezt a színt, és majd mindenki megkérdezi, most rosszat színeztem? Nem. Nincs rossz színezés. Mert mindenkinek specifikus és személyre szabott. És, mindenkinél más. És magadnak egyébként, tehát hogy saját magadon is tudod használni a módszert? Teljes mértékben. Tehát az nem befolyásol, hogy te kvázi tudod a műhely titkokat. Pontosan. Pontosan. Egy hajszálnyit sem. Sőt, tehát ugyanis a színelemzés arról szól, hogy a te üzeneted saját magadnak. Se több, se kevesebb. És lényegében speciál csak annyit csinálok, hogy lefordítom a saját üzeneted magadnak. A színek nyelvéről. Van-e olyan, tehát hogy tudsz-e egy olyan műhely, tehát van-e olyan műhelytitok, amit elárulhatsz nekünk, hogy mégis hogyan beszélnek a színek? Mert ez ugye olyan, nem tudom, olyan misztikusnak hangzik. Igen, egy kicsit olyan megfoghatatlan így elsőre, hogy... Két nagyon kulmináns része van a színelemzésnek. Ugye említettem ezt a 8 darab kockát, egy téglalapot, teljesen mindegy. Az, hogy az adott színt melyik kockába színezed. Igazából ez a lényeg. Se több, se kevesebb. Minden színnek van, hogy mondjam, tehát egy gyűjtő fogalmi rendszere. Aha. Jaj, segíts már. Tehát, hogy egy színhez mondjuk tartozik akár 10-15 jelentéstartalom. Itt témákra kell gondolni, vagy érzésekre, vagy traumákra, vagy... Érzésekre... Traumákra nem, tehát hogy ennyire nem specifikus, tehát azt a hely dönti el. Értem. Tehát azt a hely dönti el, ellenben a fogalmi rendszert az viszont minden színnek teljesen különböző. Értem. Tehát akkor... És ezért nagyon izgalmas kombinációk tudnak születni. És mindenkinek kivétel nélkül személyre szabottan. Még ha be se vallja magának. Volt-e olyan
hát vendéged, aki színezett neked, aki mondjuk, akivel meggyújt úgymond idézőjelben a bajod, tehát akit nem tudtál olyan könnyen olvasni, vagy azt mondta, hogy mondjuk amit kiolvasol a színezésből, az nem állja meg a helyét. Tehát, hogy volt ilyen érdekes szituációd így a tapasztalataid alapján. Gondolkodom picit. 2 eset jut eszembe, és egy picit átfogalmaznám. Nem volt ilyen. Különben, amit mondasz, ilyen nem volt. Viszont volt egy olyan, amitől egy picit féltem. És ráadásul gyerekkori barátomról van szó. A szkepticizmus szó mellett az értelmező kéziszótárban az ő arca szerepel. Tehát ő no spiri, no energia, no rezgés, no semmi, tehát hogy ő van, és tehát még talán Istenbe se, mindegy, nem is ez a lényeg. És ráadásul mindent tudunk egymásról, mert együtt nőttünk fel. És akkor az egyik este addig piszkáltam, még csak színezett nekem egyet, ebből életünk egyik legjobb beszélgetése kerekedett. És nem az, hogy köpni, nyelni nem tudott, hanem nem tudott belekötni abba, amit mondok. És számomra volt az egyik legdöbbenetesebb, hogy láttam a Balázs barátomat, és az elismerő, de ki nem mondaná soha, tekintet, és egy nagyon mély, nagyon komoly beszélgetés lett belőle. A másik, attól nem féltem, csak egy picit meglepődtem a végén. A Betty annak idején mesélt ilyen tapasztalatokat, tehát jó, ő a Vakok Intézetében, amit lehetett, ő megtapasztalt ezzel kapcsolatban. És ő mesélt ilyen történetet, és most így 3 év után is elérkeztem idáig. A történet a következő, most a Betty szavaival, hogy hát igen. Ő elmondta a kis színelemzését, tehát a kis monológiát, amit így gondolt, a másik így ült némán, az arca meg nem rezdült a delikvensnek mondjuk a 3-4-1 óra alatt, amíg a Betty elmondta ezt a színelemzést. Betty így ül, így vár, hogy na, most valami ordinári baromságot mondtam, vagy teljesen mellé lőttem, vagy eltalált, és a végén így azt mondta a kedves delikvens, hogy igen. Ennyi. És ennyi. És egy hasonlóval most találkoztam én is, nagyon vicces volt. Jó, beszélgettünk jobban, de ez tehát harapófogóval se. Vagyis nehezen. De ilyenkor nem is érdemes firtatni. A dolgot, amit én akartam, elmondtam, tudom, hogy mit színezett oda. Tehát az, hogy ő meg hogy fordítja le magának az elhangzottakat, az már onnantól az ő dolga. Hát Mert ha nem osztja meg a belső gondolatvilágot, vagy nem nevezi nevén az adott traumát vagy alakadást. Hát illetve ez a mindenki azt viszi haza belőle, amit tud, ahol tart. Tehát amit így ebből tud értelmezni és hova tenni. Tehát, hogy az erőltetésnek nincs értelme. Értem, igen, abszolút. Még az jutott eszembe, de lehet, hogy ezt a kérdésemet akkor így már meg is válaszoltad, hogy arra lettem volna kíváncsi, hogy akár neked volt-e olyan tapasztalatod ezzel a módszerrel, amikor mondjuk magadnak színeztél, és kijött valami olyan dolog, ami egy ilyen nagy felismeréshez vezetett, tehát egy ilyen wow élményhez, vagy esetleg akivel színeztél. Tehát, hogy mondjuk egy olyan témára sikerült rávezetned, ami neki mondjuk egy ilyen új felismerést hozott ott így a helyszínen. Hogy is mondjam, ezek nem új felismerések, hanem az úgynevezett aha effektus. Hanem, hogy tényleg. Tehát, hogy ezek nem teljesen újak, hanem amik ott motoszkálnak hátul, és nem is tudja az ember behatárolni, hogy mi az, ami igazán piszkál, mert annyira benne van, hogy ez a tipikus nem látja a fától az erdőt. És ez meg egy az egyben megmutatja. Na, ha már művészekről is szó esett. Annak idején, amikor tanultam a módszert, akkor voltunk mondjuk 8-an, mi az cseréltünk, és
akkor elemeztük egymásét. Hát én sem voltam egyszerű eset, tehát ilyenkor én azt szoktam mondani, amikor elém kerül valaki, hogy figyelj, itt van ez a 8 kocka, légy szíves, balról jobbra, színezd ki a dolgokat, és semmilyen instrukciót nem adok. És hogyha ő komplett festményeket rajzol minden egyes kockába, szíve joga. Na hát én nem festettem az első színezésemnél, ugyanis elég béna vagyok rajzban, de egy kockában volt vagy 6 szín per kocka. Nos, na most visszatérve az én történetemre, volt olyan, aki tényleg komplett képeket. És például trauma oldalra konkrétan lefestette egy öregasszonyt. Lényegében belerajzolta az édesanyját. Wow. Elképesztő. Hogy most a vele való konfliktus van elő. Akár gyerekkori, akár mostani, de hát nyilván ha mostani, akkor az gyerekkorban kulminálódott annak idején. Tehát elképesztően gyönyörű. És remekül működik. Hogy még az, ami eszembe jutott, ami érdekes kérdés lehet, hogy ugye a színeknek nyilván egyébként valamilyen szinten, illetve a rajzolásnak ugye van köze a pszichológiához is, ugye főleg gyerekeknél szokták alkalmazni ugye a rajzelemzést, illetve ugye hát a színek is, azért azt már tudjuk, illetve aki szülő, azt szerintem nagyrészt tudja, hogy ugye az érzelmekhez köze van, és ezt a pszichológusok szokták is nézni, hogyha gyermekekkel dolgoznak. Ennek kapcsán az jutott eszembe, hogy milyen kortól lehet színezni. Tehát, hogy ez... Mondjuk 8 éves kortól. 8-10 lehet, ugyanis előtte mindig a szüleit fogja oda színezni. Tehát az nem a gyereké. Tehát éppen ezért nem is volt 10 évesnél fiatalabb vendégem, köszönöm. mert nem érdemes, mert akkor az anyját vagy az apját elemezzük, vagy mindkettőt. Igen, ez kineziológiában is így van, hogy... És például a pszichológiában is. Tehát van egy YouTube csatornánk is, és ott például a pszichológus barátommal, a Tomival készítettünk egy interjút, és ő is azt mondta, hogy 2 fő motívum van, ami mindig visszajön. Nagyságrendileg 90%-ban, vagy 95-ben ez vagy apa, vagy anya. Igen, hát ez igazából logikus. Tehát, hogy apa vagy anya sem. Csak hát sokan nem mernek ezzel foglalkozni, vagy szembenézni. És hát a gyermeknél, tehát 8 éves kor alatt, tehát bármilyen problémája van, ami nem szervi, vagy hormonális, vagy testi dolog, tehát nincs értelme. Tehát a Betty például mesélte, hogy volt nála olyan anyuka, hogy Úristen, milyen az a gyerek, csináljon vele valamit, mert hogy rossz, meg mit tudom én, akármi kis cicaféle, és akkor hát szegény kisgyerek ott színezett egyet, és akkor a Betty ránézett anyukára, hogy hát akkor beszélgessünk. Tehát, hogy ezt így nem lehet sajnos, mert hogy hát, ha ilyen eset áll fenn, akkor visszanyal a fagyi. Aha. Mert szegény kisgyerek, hát mit tanul, amit otthon lát? Vagy ha nincs vele foglalkozva. És ez is a színezésből csodálatosan gyönyörűen kiderül. Milyen élethelyzetekben javaslod a színelemzést? Tehát, hogy ezt te hogy látod, mint kiegészítő eszközt, vagy mint mondjuk a legfőbb ok felkutatóját, vagy tehát milyen élethelyzetekre mondanád, hogy javaslod ezt az eszközt? Igazából mindenkinek ahol épp tart, de jól fogalmaztál, hogyha nem feltétlenül tudja az ember eldönteni, hogy most merre is kéne indulni. Tehát ez irányba állít. Tehát ha több minden van éppen felszínen, és nem tudjuk, hogy... Igen. Tehát ez a teljes széteséstől a bármilyen tudatosságig
mert ez egyértelműsíti. Tehát konkretizálja, hogy mi az, ami most a leginkább elő van. Amit nagyon fontosnak tartok, mert az egy igen erős csapásvonal. De persze, hogy ne. Illetve ugye tudnak ezek a dolgok egymásra is épülni, és Abszolút, azért egyáltalán nem mindegy, hogy milyen sorrendben bontogatjuk őket fel. Így van. Tehát azt gondolom, hogy ez fontos tudni, hogy ez pont abban tud segíteni, amikor mondjuk fogalmat sincsen, hogy most mivel indulj el, mert mondjuk éppen annyi minden aktuálisan úgymond így van. kihívás. A prioritásokat segít helyre tenni. Így van. Így Szuper. van. Témákban. Igen, tehát feldolgozandó témában. Így van. Szuper. És abban tudsz még nekem segíteni, hogy gyakorlatilag, ugye beszélgettünk a legelején arról, hogy ez gyakorlatilag egy továbbfejlesztett módszer. Leegyszerűsített. Lényegében. Ezt akartam igen kérdezni, hogy mert én ugye nem vagyok otthon abban a módszerben sem, meg ebben sem annyira, de hogy miben mondanád, hogy jobb? Miért? Azért, mert egyszerűbb? Igen. És hát már bocsánat, jobban megfizethetőbb. Aha. Tehát az Euraszóma, tehát ma is létező, nekem is van egy Euraszóma üvegem, és vannak quintessenciáik, tehát hogy maga az üveg, tehát ez a kétszínű vagy egyszínű folyadék, ami van benne, az lényegében pontosan ugyanaz, mint a színelemzés, csak ugye a üveget választasz, ami a leginkább az, még ugye a színelemzésnél te magadnak színezed ki az adott történetet. Tehát régen 4 üveget választottak, ezért a 8 kocka. Tehát lényegében itt is 4 üveget választasz, csak papíron. Értem. Tehát, hogy egy lényegében kicsit egy ilyen modernizált verziója, vagy nem is tudom, hogy mondjam, ennek a módszernek. Mert nekem ez az üvegcse, meg folyadék, meg... Ugye hát ez egy olyan brand, amit tehát se te, se én nem rakunk össze otthon. Tehát ez, nem is tudom, talán Svédország, vagy Benelux államokból jött a Wikiból, de butaságot se akarok mondani, tehát azért tehát kevesen foglalkoznak ezzel. Még a színelemzéshez idejössz hozzám, vagy akár online, sokaknak van otthon színes ceruzája, és minden gond nélkül. Ez lett volna a következő kérdésem, hogy akkor online is működik. Tehát igazából nincsen földrajzi, úgymond határ sem, vagy gát, hogyha nem kötelező egyáltalán kipróbálni. Így van. Jó, szuper. Van-e még valami, amit fontosnak érzel esetleg megosztani ezzel kapcsolatban, mert őszinte leszek, én mindent megkérdeztem, ami nekem így érdekesnek tűnt, vagy amire... Például, hogy ez a prioritás beállítása. És ezek nem mennek ukmukfuk. Tehát, hogy megvan ez a bizonyos aha-effektus, hogy basszus, tényleg, ez van elől, és nagyon bánt, és valamit kell kezdeni vele, 3 hónapnál előbb nem érdemes újra színezni. Tehát ez nem tud egy ilyen folyamatos 2 heti, 3 heti konzultáció lenni, hanem el kell, hogy teljen egy bizonyos idő a 2 között. Így van. Mondjuk mellé szoktam OH kártyázni, vagy Dixittel. Az OH kártya az egy kép, vagy egy szókeretkártya és egy képkártya, és azzal tudunk egy kicsit jobban puhatolózni. 3 havonta lehet lényegében színezni, lehet online, és lehet személyesen, és hol találnak téged meg az érdeklődők? Hát leginkább a Facebook profilon, ami egyelőre meglehetősen eklektikus, de készül majd a honlap is, szépen lassan a színelemzésre, Bakó Krisztián néven. Meg lehet találni a Facebookon. A rögzített bejegyzésben az első a színelemzésről szól, úgyhogy nem lehet eltéveszteni, illetve még egy nüanszat, hogy erre a 3 hónapra lehet, de csak 2 kockát, és bizonyos témára. Tehát, hogy egy témára. Tehát azt lehet, de 3 hónap legalább el kell telni, mire a következő
teljes képet megnézzük. Igen, tehát, hogy időt kell adni a különböző folyamatoknak. Így van, pontosan. És például ez is nagyon-nagyon szimpatikus volt nekem az elején. Tehát, hogy ez nem az, hogy... És bocsánat, tehát akár mondok egy példát, eljön a kedves delikvens, színez nekem egyet, megfejtettük, hogy mi az elakadás tárgya, és hogyha úgy akarja, elmegy egy pszichológushoz addig. És jár az adott pszichológushoz, vagy szakemberhez, és akkor 3 hónap után visszajön, és megnézzük, hogy hol tart. Ebben a fejlődési szakaszban. Tehát, hogy abszolút kiegészíthető... Teljes mértékben. Így van. Akár pszichológus mellett is. Akár. Vagy bármiben. Lényegében. Tehát lényegében nincsen olyan eszköz, amivel nem összeférhető gyakorlatilag. Így igaz. És egy kiváló reflexió, vagy ellenőrző készülék. Készülék. Jó, oké. Hát nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttél, hogyha nincsen más, amit te így szeretnél megemlíteni, akkor köszönöm szépen, hogy itt voltál, és szerintem találkozunk még Krisztiánnal másik epizódokban is, de ez a jövő zenéje. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy itt voltál, és akit esetlegesen érdekel a színelemzés, akkor Bakó Krisztián tudja megkeresni a Facebookon, és az első rögzített posztban fog részleteket találni erről a módszerről és eszközről. Köszönöm szépen, hogy itt lehettem. Én is köszönöm. Sziasztok! Sziasztok! Kedves hallgató! Köszönöm, hogy ma is velünk tartottál a Spiri Morzsában. Ha úgy érzed, megszólított, amit hallottál, esetleg szeretnél velem együtt dolgozni önismereti utadon, látogass el az etis.com oldalra, ahol bővebben olvashatsz rólam és a munkámról. Gyere és hangolódj újra a belső iránytűdre, hogy nem más mondja meg, merre menj. Találkozunk a következő Spiri Morzsában.